Örvendjetek, egy lélek hazatért. 888. Drága gyermek, aki bennem élsz, megtanultad a leckét, mitől már nem félsz. Adtál, hogy kaphass, ez az ég törvénye. Szerettél akkor is, Ha nem volt benned reménye. kitartó szerelem, ez a végső dallam. Dicsőség annak, ki megtanult szeretni halkan, félteni, óvni és megbecsülni a szentet. Isten országa a szívedben teremtett rendet. Nincs többé szomorúság, mert jöttél sebesen. Zúgó szélként, tisztán és nemesen. Olyan erővel, hogy minden szív meghajolt. Fent az égben igaz szerelem gyújt. Örvendezz, mert szeretve vagy végtelen fényben. Élj, kedves galambom, az Úr tenyerében. Légy erős, mert a sejem hajad életet adott. A sötétség elbukott, a hajnal felragyogott. Igaz szerelem gyújtott fent az égben. Megpihenhetsz végre a szeretet ölében. Nem volt hiába a könny és a türelem. Tiéd az ország, a hatalom és a kegyelem. Halleluja! Az élet győzedelmeskedett, Örvendezz! mert szeretve vagy. Halleluja! A vándor hazaér. Sejem és fény 888. Ámen! A dicsőítés ereje.